Verőfényes napsütésben telt meg nézelődővel, árussal, gasztronómiai különlegességekkel a Horgosi Vasút utca, míg a helyi közösség udvara különféle légváraknak, pónilovaglásnak és ügyességi játékoknak adott otthont. A művelődési ház udvara pedig borászokkal és vajdasági boroktól vált otthonossá. Szüreti napokat tartottak a faluban, immáron 32-szer. Azt mondják, hogy aki már ivott mustot, sosem felejti el az ízét. Nagy előnye amellett, hogy finom, hogy alkoholmentes, így gyerekek is fogyaszthatják. Mustnak nevezzük a gyümölcsféléknek, különösen a szőlőnek a kisajtolt levét, ami 10-24% cukrot és 0,1-1,2% savat tartalmaz, értéke főleg a cukortartalmától függ. Körmendi János borász már a kora délelőtti órákban elkészítette az italt, hogy a nap folytatásában bárki meg tudja kóstolni. Ez már hagyománnyá nőtte ki magát az eseményen. Mint mondja, aki egyszer megkóstolta, az aztán biztos szeretni és keresni fogja. Mostan készülődünk a szőlő ledarálására, tehát az úgynevezett bogyó roppantásra. Így tud a must kiszabadulni, ha megroppantsuk, megtörjük a bogyókat, és amikor a bogyókat ebbe a fogadóhordóba összegyűjtsük, ledarálva, akkor utána jön ebbe a prés házba, ahol még a megmaradt mustokat, amik a bogyókban megmaradtak, kipréseljük, és itten szépen lefolyik a tiszta színmust, amit ebbe a kis tartályba helyezünk, és akkor kis csapon kínáljuk a kedves látogatóknak. Hány kiló szőlővel dolgoznak, és milyen fajták ezek a szőlők? A Horgosi Borlevélek tagjainak nem egyformák a termék skálájai. Tehát itt a régi hagyományos kövidinkától a piros magyarkáig, a rizlingtől, olasz a rajnai rizlingtől egészen a chardonnayig, francia világfajtáig, a kék frankostól egészen a hamburgig. Tehát ezek a fajták itt mostan megjelentek. Tehát ez egy ilyen vegyes must lesz, amit egy rendkívül kellemes, ízű, finom illatú mustot fog majd nekünk előállítani ez a vegyes szőlő. És ha must, akkor bor is. Több pincészet is kilátogatott az eseményre. Az egyik egy családi vállalkozás, mely az ezredfordulón kezdett terebélyesedni. Ekkor döntöttek úgy, hogy a hobbi borászkodást és a gyümölcs termelést komolyabbra fordítják. 9 féle szőlőt termesztenek, boraikat reduktív eljárással, gondos odafigyeléssel és odaadással készítik, így sikerül megőrizniük a homoki borok frissességét és gyümölcsösségét. A születi napok ugye a borról szól, a születről szól, szőlőről szól, meg hát a többi terményről is, amit ősszel születelnek. Mi készültünk a pincészetünknek a kínálatával, a Bálint pincészet kínálatával, fehér rozé vörösborokkal, és hát az ide látogatók meg tudják kóstolni a tavalyi évi termést. Az idei az még ugye a pincében éledezik, alakul, szépítkezik, meg a tőkén is, ugye hát még egy része még kint van a tőkén, szőlő. Mely borok a legközkedveltebbek? Mit vettek észre? Hát a kövidinka borunk, az nekünk az egyik zászlós borunk, úgymond. Az egy őshonos fajta, itt erre a vidékre jellemző, itt a homokvidéken, nagyon szépet tud teremni, és régóta termelik, nagyon sokan ismerik. Mi egy új változatát próbáljuk meghonosítani, megszerettetni a vevőkkel, reduktívan készítjük, és magas műveléssel termelik a szőlőt. Saját szőlőből dolgozunk, tehát nem vásárolunk fel szőlőt, hanem csak saját szőlőből dolgozunk, és így végig tudjuk követni a szőlő fakadásától a születig a szőlőnek az életútját, és aztán abból készítünk borokat. Hogyan értékelni az idei évet? Milyen a szőlő? Hogyan termet? Mennyire minőséges, és mekkora terméshozam?
Hát azt mondják, hogy borász hallgassál, mert egész nyáron sütött a nap. Ez nem így van. Itt is szükség lett volna az esőre. Ez az eső, ami jött szeptember hónap folyamán, nagyon sok eső esett, nagyon sok víz leesett. Ez már nekünk csak kárt okozott. Tehát nagyságrendbeli termés kieséseink vannak az olyan fajtáknál, amelyek érzékenyebbek ugye, a klímaváltozás, az esőre, a betegségre, stb. De nem akarok panaszkodni, szép év lesz az idei, és minden szép, jó borok lesznek. A szőlő mellett számos más gyümölcsöt is meg lehetett találni. Volt, aki friss termésként értékesítette, vagy mutatta be, míg mások lekvár, illetve szirup formájában. A Horgosi Fülöp Árpád egyedi készítésű és ízesített termékeit hoztál. Volt itt szilvalekvár, fügelekvár több ízesítésben, és bodza többféleképpen elkészítve. Hoztam otthonról bodzabogyó lekvárt, fügelekvárt, szilvalekvárt. Hát ezeket mind én szedtem kézzel, otthon kifőztem. Címkéket ragasztottam rájuk, kidészítettem szépen. Hát mindent én egyedül készítettem és hoztam. Igazából a bodzalekvár volt a legnehezebb, mert azt kétszer át is passzíroztam. Hát a bodzalekvár az onnan jött az ötlet igazából, hogy én a szomszéd néni készített először egy jó pár éve, és eszembe jutott, láttam, hogy ő elkezdett érni, és innen jött az ötlet, hogy készítek akkor az embereknek is eladni különböző fajtát, amit tudtam, ott begyűjtöttem, és megfőztem, és így árulom. A fügelekvárból van háromféle ízbe, egy cukormentes, van olyan, amiben van cukor, fűszerek, a fűszerek közül pedig van benne fahéj, csillagánizs és gyömbér. És ezen felül, amit jól emlékszem, hogy a cukormentes, a cukros, és akkor ez a fűszeres. Szilvából is van hagyományos szilvalekvár, és van ilyen téli hangulatot idéző mézes kolács ízesítésű lekvárom is. Utána még van, meg a bodza lekvár, ami van még. Abban nincs semmilyen ízesítés, az a saját bodza íz. Melyik a legközkedveltebb? Hát természetesen a bodza. A szirupot nagyon viszik, a lekvárból háromszor kellett főznem, abból nagyon sokat eladtam. Az valahogy nekem is a legjobban tetszik ez a bodza, mert különböző betegségekre is használják. Én anyunak adtam, ilyen vérszegénységre is nagyon jó a szirupot. Van belőle, abból van cukormentes, tehát cukorbetegek is tudják azt inni. Olyan ember is vásárol tőlem, akik ilyen betegségben szenvednek. Míg az udvar színes portékákkal és hangos zenével volt megtöltve, addig a művelődési ház előcsarnokában egy hagyományosnak mondható, de mégsem mindennapi látvány fogadta az odalátogatókat. Szinte mint a mesében, szóló szőlő, mosolygó alma és csengő barack. Számos termény, fürtökben lógó szőlő, többfajta alma, zöldségek, tengeri, befőttek, mészfajták. Ez az a hely, ahol a termelők bemutathatják az éves termésüket. A termények mellett kézműves kiállítás is fogadta a nézelődőket, de nagy volt az érdeklődés a helyi vasút történeti kiállításnak is. Régi fényképek mesélnek a vasút múltjáról, illetve régi egyenruhák, forgalomirányító lámpa, távíróeszközök s más berendezések, amiket a falu polgárai adtak kölcsön a tárlat idejére. A helyiek számára emlékezetes marad ez az év, abból a szempontból is, hogy két év után idén augusztusban újból beindult a vasúti forgalom Horgoson át Szabadka és Szeged között, s megújult a falu vasútállomása is. Ezt az eseményt köszöntötte ez a vasút történeti kiállítás is.
kiállítás megnyitók sorozata vette kezdetét, hiszen a termékkiállítás mellett kézimunka kiállítás és egy helytörténeti, egy vasúttörténeti kiállítás is megnyílt. A vasúttörténeti kiállítás úgy gondolom, hogy igen aktuális, hiszen a vasúthálózat felújítása is nagyban érintette Horgos települést, így ennek apropóján a vasútos képeket, eszközöket kértünk a helyiektől, hiszen nagyon sok vasúton dolgozó személyünk van a településen, így ők örömmel álltak rendelkezésünkre, és örömmel adományoztak a kiállítás erejére eszközöket, fényképeket, régi emlékeket, bőröndöket, ezeket állítottuk itt ki az előtérben. Az idei évben nyilván az időjárás viszontagságos volt a termelőkkel is, ez meglátszik a kiállításon is, hiszen kevés hozott alapanyagból kellett dolgoznunk, de azt hiszem, amik itt vannak, a szívvel lélekkel adták azoknak az embereknek, akik összeállították a kiállítást, így hozott anyagból egy igazi mozdonyos, szüreti összeállítás lett. 1990-ben rendezték meg Horgoson az első szüreti napokat, hogy a szocialista ünnepek megszűnése után is legyen egy olyan rendezvény, amelyen együtt ünnepelhet a falu közössége a testvértelepülések képviselőivel együtt. Évtizedek óta színes programokkal készülnek a rendezvényre. Megszervezték a Dunakupa nemzetközi kerékpárversenyt, de volt itt ügyességi vetélkedő is, főleg gyerekek számára, és az asztali tenisz szerelmesei sem unatkoztak. A versenyszámok egész nap tartottak. A környező településekről összejöttek körülbelül egy 60 fiatal versenyző, ezen felül még majd érkezni fognak délután felnőtt versenyzők is, úgyhogy sokan vagyunk tömegesen, úgyhogy nagyon zajos az asztali teniszklub per pillanat. Milyen versenyek zajlanak most per pillanat, mennyire izgalmasak, mennyire felkészültek a gyerekek? Hát vannak nagyon nagy tehetségek, és tényleg nagyon sok munka áll mögöttük, minden klub szinte, aki jelen van, komolyan dolgoznak, és hát igen komoly felkészüléssel előzte meg ezt a mai versenyt. Én meg vagyok elégedve a helyi horgosi gyerekekkel, és nagyon szépen helytáltak idáig, és bízom benne, hogy még több éremmel tudjuk gyarapítani a mai nap listáját. Mennyire közkedvelt a pingpong, mi sportág? Hát az asztali tenisz sport az igen közkedvelt, és nagyon nagy hagyományokra tekintünk vissza, múltunk, szép múltra tekintünk vissza. Nagyon sok eredménnyel és nagyon sok fiatal ugye űzte ezt a sportot az elmúlt évtizedekben. Itt Horgoson is, hát most is nagyon sok érdeklődő fiatal gyerek a legkisebbektől, de viszont vannak idősebbek is, akkor nagyon szívesen szabad időtöltésként ezt a sportot választják. Van, aki sportol és van, aki főz. A Vasút utcában ugyanis nagyban főztek a csapatok, melynek számuk ebben az évben rekordot döntött. Volt roston sült hús, vagy éppen parázson sült bárány vagy sertés, viszont a legtöbb helyen bográcsban rotyogott az étel. Mi úgy gondoltuk, hogy szabadon választott programot választjuk, és mi a birka pörkölt mellett döntöttünk. Hát most ilyen hagyományosan szeretnénk elkészíteni, nagyon egyszerűen semmi extrával. A hagyma ugye lepirítva, belejön mindenféle fűszer, és akkor úgy egyszerűen csak szépen is egy kis pirított tarhonyát szeretnénk mellé tálalni, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez megy mellé. Felénk mennyire szokás a pirított tarhonya, pluszban még mellé? Nem igazán annyira népszerű, inkább a főtt tészta, a makaroni, tehát az ilyenek azok, amik jobban mennek hozzá. Mi nagyon szeretjük, konkrétan nem is a nyereményre megyünk, tehát a díjakra, valamire, hanem összehozzuk egy kicsit a társaságot, szülőket, barátokat, mit tudom én, és akkor nekünk ez így nagyon tetszik. Plusz még mellé a kislányom ugye néptáncba föllép, énekel, tehát ez nekünk egy szép program. A háromnapos eseményt már 32. alkalommal szervezték meg. A szervezők pedig igyekeznek minden évben egy átfogó rendezvényt létrehozni, ahol a szervezők mellett nagy szerepet kapnak a termelők is, valamint a megtermesztett zöldségeik és gyümölcseik. Természetesen az esemény színvonalát nagyban növelte a helyi és külföldi fellépők fellépése is.
A helyiek számára már hagyomány és régi szokás, hogy megszentelik a betakarított termést ünnepelve közösségben. A szüreti nap pedig kiváló alkalom erre. A szüreti napok nem csak a kikapcsolódásról szól tehát. A kosárban lévő idei terményt a helyi Bartók Béla Magyar Művelődési Egyesület tagjai vitték az oltár elé. Teljesen megtelt a templom az Isten tisztelet idejére, hiszen ilyenkor közösen köszönik meg az égieknek az évi termést. A helyi termelők számára fontos ez az áldás. A borrend 11 éve van, és azóta tartunk terményszentelést, és azóta veszünk részt rajta. Hát ezzel pedig azt szeretnénk megköszönni a Jóistennek, hogy megvédi a termésünket, és segít, hogy ilyen nehéz körülmények között is tudjunk termelni. Mennyire volt nehéz az idei év? Hát az idei év ez nagyon nehéz volt, mivel nagy volt a szárazság, nagy volt a meleg, és a termények is ennek már nem örültek. A terményt Gutási Ákos plébános szentelte meg, kiemelte, egy igen nehéz év van a termelők mögött, de a remény és a hit minden bajon átsegít. A 32. szüreti nap záró akordja pedig a szentmise volt. Tartom, a szép napokon vagyunk túl, melyet vendégeinkkel, magyarországi vendégeinkkel és hazai vendégeinkkel együtt tudtok ünnepelni. Úgy gondolom, hogy mindenki talált magának kedvére valót ezekben a napokban, és egy szép terményáldással zárult a mai napunk. Gondolom, hogy megmozgattunk mindenkit, és mind sport lehetőségek, mind pedig az esti szórakozást illetően, ma pedig valóban Istennek hálát adva zártuk ezt a rendezvényt. Fontos valóban, hiszen maga a munka, melyet kapunk, erőt, energiát ahhoz, hogy a befektetett munkánk gyümölcsét most leradhassuk. Fontos, hiszen Istentől kapjuk mindezt az erőt és energiát, melyet egész évben dolgozunk, így pedig most meghálátok a Jóistennek azt, hogy kitartással, jó idővel, kedvezőtlen időjárással, vagy kedvezővel éppen hozzájárult mindenhez. A terményáldás és a szüreti napok jövőre is várja majd a termelőket, és természetesen a kikapcsolódni, szórakozni vágyókat is. Thank you.